Toyota Prius 4-es, aminek állítólag nincsenek hibái. De amennyiben kinéztél egy szép példányt, nézd meg a rejtett hibáit. Az első számú a kipufogógáz hőcserélője, ami azért van, hogy a kipufogógáz melegét használja föl a motor hatásosabb és gyorsabb bemelegítésére. De viszont ha ez kiszakad, akkor a fagyáló bekerül a motortérbe. És ezt hogyan veszed észre? Hogy veszed észre, ha kipattintod a motorháztetőt és a hűtő folyadékot megnézed, hogy megfelelő szinten van-e, illetve az autó fehéren füstöl-e, és ha kalapáló hangot hallasz, 3 métert hátraugrasz, és nézel egy másik modellt. Akkumulátor hibája nem csak a Tesláknak, hanem a Priusnak is van. És ezt hogy veszed észre? Pláne, hogyha ezt a hibakódot kiütötték? Nagyon egyszerű. Van az a fantasztikus monitorja, amiben mutatja az akkumulátornak a töltettségét különböző vonalak társaságában. Hogyha ezek menet közben a próbaút során hirtelen elkezdenek csökkenni, vagy hirtelen elkezdenek teljesen feltöltődni, az azt jelenti, hogy az akkumulátor hibás. A másik feltűnő jel, amivel észreveheted, hogy valami nem stimmel, az pedig a hátsó ülésen lévő rácsokból tóduló, meleg, forró levegő, ami egyfolytában azt jelzi, hogy megy a ventilátor, és valami nem stimmel az akkumulátor környékén. Ha azon gondolkozol, hogy taxi volt-e, arra nem fogsz rájönni, mert általában elég strapabírók ezek az autók, nem véletlenül használják taxiként. De ne jeggyél meg, ha taxi volt, mert ha jó gazdája volt és cserélt 10-15 ezer kilométerenként motorolajat, és mondjuk a váltóban is kicserélt olyan 90 ezer kilométernél, nem valószínű, hogy lesznek problémák ezzel az autóval. És az eladónál érdeklődjél, hogy kérte a hibrid akkumulátor 10 éves garanciáját, mert hogyha rendszeresen elvintte évente szervizre, akkor kérhette a 10 éves hibrid akkumulátor garanciát, ami jól jön, ha bedőlik egy cella. És pláne ha észreveszed, mert mondjuk 4 liter helyett fog enni 5,6-ot.